Könnyek mossák arcát, hogy minden hajnal övé maradt. Lássák szállni a modorokat, s a még élen nem felejti, hogy a... Batya. Lágya mondta Csundi, hogy mogyorról. Még kollát. Na jó, jöttek, Brokó, Bodóé, és akkor te tudakosítsak, Bodya. Tomi kocint veled. No, Tomi, hol van? Dominik! Bolond vagy? Ide gyere, Egyszer Dominik kocint veled. nem, akkor nem iszom meg. Dominik, Akkor adj egy kocint! csepet, adj egy csepet. Nem tudom, magam nem iszom Majdnem meg. eltök. Te, úgy láttak Kocsi, majdnem elkaptak kell. S azt itt félre, mert ki öntsem ki. Ne önts ki, Hogyha láttál született Szed? nem volna, gyerekek, Szépen szed föl ez. Egyembe a lukambar. Kifli megmaradt, az máma lett vível. Adjál pinnót. Jó van, tedd le még Hogyan ez? Hogy sudár jegenye pahallik az udvarába. Hogy sudár jegenye pahallik az udvarába. Hogy ennek a szép barna lánynak életek a... Akkor kellene konzsuzsakil. Igen, Zsuzsi. Zsuzsikám, adj egy kis kimenőt. A Zsuzsámból csókolódtam, az igaz koncerten. Igaz, Nem igaz. üszítek el? Szent igaz? Zsuzsámból csókolódtam. Zsuzsa akarta még hozzá. Jó írít. Zsuzsa akarta. Nem akartam, vittem neki. Szent igaz? Szent igaz? Majdnem adott el. Nem majdnem, igazam van. Érte, Zsuvi? Gyerekek, na. Zsuvi,